Sziasztok! Lássuk, a következő 48 órára milyen információ érkezik. Ismét 2 csoportot készítettem, a citrén és az ametiszt csoport, 1-es, 2-es csoport. Ugye, 1-es, 2-es csoport. Ha eldöntöttétek, akkor hozzá is foghatunk, ha nem, akkor léci állítsd meg a videót, és akkor úgy döntsd el. És lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választották, nekik mit mutatnak a lapok, mi várható a következő 48 órában. Mit mutatnak a lapok a következő 48 órára? Lássuk, hogy mit mutatnak a lapok. Mit mutatnak a lapok? Kijött a szerelem, koporsó, a medve, a faj és a kígyó. És annyira örültem, amikor megláttam első lapként a szerelmet, hogy de jó lesz ma ismét, jót tudok mondani, és lehetséges tulajdonképpen, hogy jót mondok, mert akit már például nagyon nyomasztott, és már nagyon régóta tudta, hogy ez az érzés, ami benne van, ez nem egészséges a számára, és próbált volna megszabadulni tőle, annak jó hír lehet az, hogy most a következő 48 órában erre lehetőség adódik. Lehetőség adódik úgy, hogy lezárhat egy szerelmet, de majd erre még rákérdezünk, hogy hogyan valósulhat ez meg. A lényeg az, hogy középen ott van a medve. A medve az erőt, a stabil kitartást mutatja, és az a lényeg, hogy a következő 2 napban, illetve hát ez egy hosszabb távú dolog, de lesz hozzá erőtök ahhoz, hogy ezt hosszú távon véglegesen lezárjátok, illetve át tudjátok úgy transformálni magatokban, hogy az számotokra már egészséges legyen, hogy pozitív hozadéka legyen, és ne csak a hiányát vagy a negatív oldalát lássátok, hanem kivenni belőle, ami jó, mert mindig van benne valami jó is, még egy szakításban is, csak meg kell találnunk. És ehhez lesz elég erőtök, és ez tulajdonképpen egy lelki gyógyulást fog számotokra hozni, ami bizony hosszú távon valósul meg, illetve, hogy hosszú távon fog ez gyógyulást eredményezni. Tehát nem azt jelenti, hogy most történik valami mondjuk, és eldöntitek, hogy jó, akkor én végzek vele, és akkor holnap után meg már úgy ébredtetek fel, hogy végeztél is vele. Nem egészen így történnek a dolgok, viszont a döntés, az elhatározás az nagyon fontos, hogy az megszülessen. Na, rákérdezünk, hogy mit akar itt ez a koporsó? Miért van itt a koporsó? Mit tudhatunk meg erről információként pluszban? A koporsó. A gólya és a horgony. Igen, tehát tulajdonképpen, amit mondtam, mind a kettő lehetséges, tehát lezárni egy szerelmet, illetve áttranszformálni, ami viszont a gólyával azt jelenti, hogy egy teljesen új ciklus, teljesen új kezdetet indíthat el, ami viszont már egy stabil, lehorgonyzós, megállapodós állapothoz vezet. Úgyhogy ez mindenképpen jót mutat, vagy jól néz ki. És mit jelent itt a fa? Még a fára rákérdezünk, hogy mi ez a fa itten, milyen plusz információt kapunk. A nap és az egerek.
A fa önmagában véve is egy stabilitást, egy hosszú távot, egy kitartást mutat, és hozzájött a nap, ami nagyon jó lenne, tehát azt jelenti, hogy még boldogsággal is párosul. Az egerek viszont egy árnyalatnyit halványítják ezt a csodás napsütést, mint ahogy magán a kártyán is vannak felhők. Tehát új út lesz, megállapodott új életszakasz, ahol nem felhőtlen boldogság következik, de legalább már boldogság jön. És ez fogja majd a hosszú távú gyógyulást eredményezni, de még rákérdezünk a kígyóra is, hogy a kígyóról mit tudhatunk meg itt. A kígyó, a ház és a levél. Hát igazából ez nekem egy ingatlan adásvételi szerződést mond, hogy talán ez a gyógyulás, vagy ez a hosszú távú gyógyulás majd igazából valójában akkor fog bekövetkezni, ha egy meglévő ingatlant eladásra kerül. Tehát most le lehet zárni egy szerelmet, egy új, vagy egy érzést, egy új úton el lehet indulni. Lehetséges, hogy egyeseknek ez munkával kapcsolatos, ez az új elindulás, és ez az érzelmi súlypont áthelyezése, ez adja majd ezt az elindulást mondjuk ebben a munkában, amihez meg lesz az erő, és ami egy hosszú távú új utat jelöl, ahol nem lesz ugyan felhőtlen az élet, de a gyógyulást, a teljes kigyógyulást ebből az érzelmi válságból, vagy ebből a negatív érzelemből, azt fogja majd meghozni, hogyha egy ingatlannak az eladása is megtörténik. Ez nagyon érdekes, elég speciális is lehet, nem biztos, hogy mindenkire érvényes, de ez most nekem így kerek, így jön, hogy így kerek ez a dolog. Hát jó, hát köszönöm, hogyha itt voltatok, meghallgattátok. Még emlékeztetni szeretnélek benneteket arra, hogy vasárnapig van lehetőség csatlakozni az ebben a hónapban induló önismereti kurzushoz, amelynek legfőbb célja az, hogy kiegyenlítse azokat a dolgokat, illetve felszínre hozza azokat a gátokat, amelyek benneteket megakadályoznak, például egy ilyen lezárásban. És itt most jönne így, hogy igen, ehhez nagyon is kapcsolódik az a kurzus, hogy annak az a célja, hogy erőt adjon ahhoz, hogy legyen erőtök a lezáráshoz, vagy felismerjétek azokat a pontokat, ami miatt már azt az érzést, ami bennetek van, nem érdemes tartani, vagy amellett kitartani, mert az már rég idejét múlt, és ez a kurzus ehhez ad az én meglátásom szerint rendkívül nagy támogatást, és hosszú távon biztosan eredményt is, nagyon pozitív eredményt is. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol és megosztod, és minden jót kívánok nektek, sziasztok! És akkor lássuk, akik a második kártyát választották, ők az ő számukra mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Jó, akkor a következő 48 órára mit mutatnak a lapok, akik a 2-es csoportot választották? Lássuk, milyen üzenet érkezik nektek. Milyen üzenet érkezik számotokra?
kijött rá az igazságszolgáltatás, a botok 9-es, kardok 6-os, kelyhek 3-as és a kardok 2-es. És ez alapján én azt gondolnám, hogy valamiféle isteni időzítésre kerül sor ebben a 2 napban, ami tulajdonképpen egy olyan támogatás, hogy abból a védekezési mechanizmusból, amiben eddig voltatok, abból képesek legyetek továbbállni. Akkor is, ha nem tudjátok, hogy merre van az előre, akkor is, ha nem tudjátok, hogy mi lesz ebből. Különösen érvényes ez akkor, hogyha valaki 3-as kapcsolódásban van, és már egy ideje gyötrődik azon, hogy mit csináljon, melyik utat válassza, a jobbra-balra, vagy a szívére, vagy az eszére hallgasson, és eddig mondjuk nem tudott dűlőre jutni ezzel, most azt mondják a lapok, hogy azért égi támogatás érkezik ahhoz, hogy végre ezen a helyzeten túl lendüljél, és elinduljál a legszükségesebb és számodra legkedvesebb dolgokkal felvértezve magadat, és jöjjön, aminek jönnie kell. De megkérdezzük azt, hogy kaphatunk-e plusz információt, hogy miről van itt szó, vagy hogyan jön ez a támogatás, ezért az igazságszolgáltatásra kérnék szépen lapot, az igazságszolgáltatásra. Kérek. Kijött rá a kardok 5-ös és az uralkodó. Ez most arról beszél nekem, hogy bocsánat, csak közben máshova kalandozott a gondolatom, illetve nem a gondolatom, hanem hogy valami más is így az eszembe jutott, és nem tudtam, hogy melyikkel kezdjem. Szóval a kardok 5-össel és az uralkodóval azt jelenti, hogy lehetséges, hogy lesz a következő 2 napban egy olyan vitás helyzet, egy olyan szituáció, amikor meg kell védeni magatokat. És akkor igenis azt tanácsolják a lapok, hogy ne hunyászkodjatok meg, hanem álljatok ki magatok mellett, a saját elképzelésetek mellett, legyen bennetek kellő bátorság ahhoz, hogy megvédjétek az igazatokat. Az sem számít tulajdonképpen, hogy ez most a abszolút igazság-e, hiszen azt nem tudjuk soha, hogy mi az abszolút igazság, sosem tudjuk meg, hogy mi az égiek igazsága, mindig csak a mi saját igazságunkat ismerhetjük, viszont amellett kiállhatunk stabilan, azt megvédhetjük, és itt azt mondják a lapok, hogy erre lehetőség adódik a következő 48 órában, és ha így történik, akkor viszont tegyük is meg. És megkérdezem akkor, hogy a kardok 6-osával kapcsolatosan milyen információt kapunk még pluszba, és akkor vagy itt mondom el azt, hogy volt olyan megjegyzés, hogy nem látják, hogy én hogy húzok, teljesen mindegy, vagy az, hogy húzok, vagy hogy sem, mert nem tudom megmondani előre, hogy húzok. Őszintén szólva, most például, amikor én itten elkezdtem beszélni, akkor azt gondoltam, hogy másik lapra kérek információt, és mire kimondom, már nem azt mondom ki, amit előtte agyból kigondoltam, hanem egyszerűen mást mondok, mert más jön. Tehát, hogy ez ilyen, azt nem lehet elmagyarázni, hogy miért úgy csinálok valamit, amit csinálok, mert úgy kell és az jön ki, amit közölni akarnak, és sokszor nem az, amit én kérdezek, úgyhogy csak ezt így szerettem volna mondani, hogy akinek ilyen
problémája van, nem tudok vele mit csinálni, mert azzal sem lenne okosabb, ha látná a kezemet. Viszont kijött a mágus és a szerencsekerék, és így a kardok hatosára jött ki, ami azt mondja, hogy bízzál a sorsodban, bízzál abban, milyen érdekes, pont erről beszéltem, tehát, hogy bízzál abban, hogy amikor választani kell az elemek közül, a lehetőségek közül, akkor te jót fogsz választani. Igen, pont erről beszélek. Tehát, hogy én nekem a hitem az, amikor az intuícióm, a belső megérzés az, amikor egy lapot kihúzok, és itt mielőtt elkezdtem mondani, már kihúztam a mágust és a szerencsekereket, tehát te is úgy indulhatsz el az életbe, hagyhatsz a hátad mögött eseményeket, dolgokat, helyzeteket, hogyha ez a hit, ez benned is megvan. És ehhez nem kell különleges képesség, egyszerűen csak tényleg az a hit kell, hogy bízom abban, hogy minden jól sikerül, és csak ennyi kell hozzá, hogy bízom abban, bízom az életben, bízom a jó szerencsében, bízom a sorsomban. Ez a bizalom, ennyi kell, semmi több. Az egész élethez csak ennyi kell, hogy mindig abban bízunk, és nem baj, ha nem ezt tapasztaltuk meg, nem baj, ha egész életünkben mást tapasztaltunk, ennek a gyermeki bizalomnak a meglétét kéri ez a két lap, hogy egy gyermek sem gondolkodik azon, hogy mi lesz a következménye a tetteinek, hanem csinálja, mert az jön belőle. És itt pont ugyanezt érzem, hogy nem számít, hogy nem tudod, hogy hová indulsz. A lényeg az, hogy indulj el. Védd meg magad, védd meg a te igazságodat, állj ki a saját igazságod mellett, és hagyd fel végre a védekezéssel, és indulj meg ezen az úton, abban a tudatban, és itt hangsúlyozom a tudatot, hogy abban a tudatban, hogy ez csak jót hozhat a számodra. És még a kardok kettesre kérdezek rá, hogy mi itt ez a kardok kettes. Kijött rá az érmék királynője és a főpapnő. Hát ez mintha a kardok kettest akarná szimbolizálni, hiszen az egyik az anyagi sík, a másik pedig a lélek síkját, és mind a kettő az ott uralkodó legerősebb nőt jelöli, tehát nem kell döntened az ügyben. Ez nekem azt mondja, hogy nem kell döntened, hogy az anyagi világban akarsz eredményes lenni, vagy a lelki élet területén, hanem csak bízzál. Bízzál a mágus erejében, bízzál a sorsod kerekében, és indulj meg, és valószínűleg ez a Kejhek 3-as állapot, ez egyfajta örömünnepé fog válni, hogyha ez a hit, ez a bizalom megvan benned. És mindez csak annyival indul, azzal kezdődik, hogy megvéded magad, megvéded az igazságodat, és nem védekezel. Egyik védekezés, a védekezés és a megvédem magam, az nem ugyanazt jelenti. Van közöttük egy árnyalatnyi különbség, de lényeges különbség, és az életed fordíthatod, a sorsot fordíthatod meg vele, mint ahogy a sorskerék is mutatja. Nagyon szép lapok jöttek, nagyon szép üzenet jött. Nektek is elmondanám még azt, hogy vasárnapig van lehetőség arra, hogy ebben a hónapban induló önismereti kurzushoz csatlakozzatok, ahol pontosan ezt az önbizalomfejlesztés is a középpontba kerül, és azáltal, hogy felismerd a saját működési mintádat, felismerd a saját blokkjaidat, mi az, ami gátol, hogyan működtél, hogyan reagáltál ösztönösen,
és reagálsz most is ösztönösen, és itt például pontosan erről szól itt a kardakötöse is, hogy belemész a vitába, és eddig elkezdtél védekezni, és ha megerősödsz, uralkodóvá tudsz válni, mert ismered ezeket a helyzeteket, fel tudsz rá készülni, hogy hogyan védd meg, akkor már meg tudod védeni magadat, és nem védekezel mások ellen, vagy másokkal szemben. És ennek a kurzusnak tulajdonképpen az egyik célja, pontosan ez az egyik felvállalt oldala, hogy erre képes legyél felismerni, stratégiát, taktikát kidolgozni arra, hogy hogyan tud meglépni ezeket a dolgokat. Én mindenképpen ezt gondolnám célnak, és egyébként meg örülök, hogy itt vagy, meghallgatod ezt a 48 órás előrejelzést. Ha valamit tudsz belőle hasznosítani, akkor már nem csináltam ezt a videót hiába, és akkor már örülök neki annak is. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagy, megnézed, ha lájkolsz, feliratkozol, azt is, ha megírod, hogy mit gondolsz, ha megosztod másokkal is a videót is, hogy hát ha ők is épülnek, hát ha ő nekik is segítséget nyújt, és minden jót kívánok, nem csak erre a 2 napra, hanem továbbra is. Köszönöm, sziasztok!